A Csongrádi Leader irodában már tájékozottunk arról, hogy mit is jelentenek a Leader pályázatok. Ennek a csoportnak az elnöki tisztjét tölti be Szabó István, Derekegyház polgármestere. Mit kell erről a tisztségről tudni, hogyan működik a szervezet? Ez egy nagyon hálás szerep, hiszen olyan komoly fejlesztéseket tudunk ide erre a területre, erre a térségre juttatni, ami úgy gondolom, hogy minden kisvállalkozásnak, minden önkormányzat, minden kistermelőnek nagyon-nagyon jó és hasznos dolgot tud előállítani. Én, mint elnök, igazából egy egyesületet fogok össze, hiszen az egyesület keretein belül működik ez az akciócsoport, hiszen ez egy Leader akciócsoport, ami egy egyesületi formában működik. A tagjaink az a Szentes és Csongrád járásnak a településeiből jön ki, önkormányzatok, vállalkozók és civil szervezetek adják a tagjainkat, közel egyforma arányban, 30 tagunk van az egyesületnek, és jó magam második ciklusomat töltöm ebben az egyesületi elnöki szerepben. Igazából az egyesületet kell összefogni, és azt az irodát, aki működik nálunk, a Feketéni Pap Nikoletta vezetésével, nagyon jó kis csapat. Nagyon nehéz munkájuk van, hiszen az a jogszabályi háttér, amivel dolgozni kell, az nem könnyíti meg a munkánkat. Nagyon sok adminisztratív akadályunk van, ezért nem is tud olyan gördülékenyen menni, de úgy gondolom, hogy amit lehet, azt kihozunk ebből a szervezetből és ebből a lehetőségből, hiszen ebben a fejlesztési ciklusban több mint 300 millió forintnyi fejlesztési forrás jut erre a térségre, és azt gondolom, hogy ezt jól el tudjuk itt költeni, hogy a helyi emberek, helyi vállalkozások, önkormányzatok jól tudjanak működni. Mi valósulhatott meg Leader pályázatból Derekegyházon már? A Derekegyházon már több dolog valósult meg, hiszen itt egy rendezvényház kialakításában is tudott segíteni ez a pályázat. Önkormányzatunk életében is egy nagyon jó kis lehetőséget tudott adni, akár rendezvényre, akár pedig eszközfejlesztésbe. Vállalkozásokat segített még ez a rendezvény, vállalkozásokat segített ez a lehetőség, hiszen különböző olyan kis vállalkozások is kaphattak eszközfejlesztési támogatást, amik eddig nem tudtak ilyen forráshoz jutni. És itt állunk az Izom szertár konditerem előtt, ez is egy Leader pályázatból valósulhatott meg. Mikor kezdődött ennek a beruházásnak az építése, és mit tartalmaz? Izom szertár, hiszen ez egy régi tűzoltó szertár volt, és most már izmokat tartjuk benne, tehát ezért izom szertár, ez a kis szójátéka. Ezt az épületet nagyon régóta használaton kívül tartottuk, bizonyos raktározási funkciókat alkottunk benne, azonban egy közmunkaprogram segítségével indult el ennek az átalakítása, és nagyon jó kollégánk fizikai segítségével, aki már nincs közöttünk, és ez a felújítás a közmunkaprogramból kezdődött el. Tehát itt hőszigetelést, nyilászáró cseréket tudtunk megvalósítani, új tetőt hoztunk létre, és kialakítottunk egy olyan helyiséget, amit tudunk közösségi célokra használni. Vizes blokktól kezdve tusolóig igazából van benne minden, ami úgy gondolom, hogy illik és szükségeltetik. Ha mégis milyen funkciót adjunk ennek az épületnek, innen jött a Leader lehetőség, és az az igény, ami településünkön fölmerült, nem csak a fiatalok, hanem a idősebb korosztály körében is, hiszen nincs a településünkön igazából semmilyen olyan fizikai tornaterem, olyan fizikai munkát igénylő edzőterem, amire szükség van az itteni élőknek is, és ezt valósítottuk meg, ezt az eszközbeszerzést, 12 eszközt vettünk, nagyon jó minőségű, közösségi használatú kondigépet vettünk ebből a pályázatból, mint egy 3.900.000 forintos összegű beruházással, és ezzel tudtuk megalkotni ezt az izomszertár edzőtermünket, aminek az önkormányzat üzemeltet, hiszen nálunk nincs lehetősége vállalkozói szinten üzemeltetni, mert kicsi a település, de ezt az önkormányzat fölvállalta magára. A Leader pályázatoknak valóban van önrésze, hiszen 15% önrészt kell az önkormányzatoknak vagy a civil szervezeteknek fölvállalni a pályázatokhoz, és 85%-os támogatást tudtunk kapni.
Ez a Covid óta változott, hiszen ez 95% támogatás, 5% önrészre módosult, azonban mi még ebben a 15%-os önrészben voltunk, úgyhogy az a 3.200.000 forinthoz nekünk hozzá kellett adnunk egy olyan 600.000 forintot, és így tudtuk megvalósítani ezt a beruházást. Milyen kihasználtsággal működik ez az edzőterem, milyen nyitvatartással dolgoznak, hogyan fogadták? Erre természetesen van önkormányzati rendeletünk, és mint minden újdonságot először nagy föllángolás volt, utána egy kicsit alábbhagyott a lendület, azonban úgy gondolom, hogy jó kezekbe sikerült adnunk ezt az edzőtermet, hiszen a művelődési házunk keretein belül üzemeltetjük ezt az edzőtermet. Van havi bérletünk, van napi jegy is, amennyiben ilyenre van igény, és egyre jobban elkezdték a fiúk ezt, és a hölgyek, idősebb korosztály is használni, és úgy gondolom, hogy nagyon jó kihasználtsága van. Itt, aki üzemelteti ezt és segít nekünk, a Hideg Anett, és nagyon jó kis rendszert alakított ki ebbe, és megvan, hogy óránként azért 4-5 személynél ne legyen több ebbe a helyiségben, mert az túlzsúfoltságot eredményezne, és senki nem tud hatékonyan edzeni. Hogy ezzel a beosztással élve nagyon jó most a kihasználtsága a teremnek. Akkor ez egy különleges szituáció, hiszen nem csak beruháztak Derekegyházon ebbe a izomszertárba, hanem tulajdonképpen ez még egy kis profitot is hoz az önkormányzatnak, így a bérletek jó voltából? Hát profitot talán nem hoz, de ha önmagát föntartja, akkor nagyon örülünk neki, hiszen az épületen napelem is található egyébként, ez is a beruházás része volt, és a napelemekkel ugye az elektromos fűtés van, tehát a fűtést is ezzel valósítjuk meg, úgyhogy igazából próbáljuk nullára hozni azt az üzemeltetést, legyen föntartható, legyen megújuló az épület, hiszen az a hőszigetelés vagy nyilázárók is teljesen korszerűek és energetikailag megfelelő az épület, és azt gondolom, hogy nem akarunk nyerészkedni rajta, de ha így fönn tudjuk tartani az épületet, tudjuk üzemeltetni a helyiséget, tisztán tudjuk tartani a Covid időszak alatt is, nagyon komoly beosztással, de tudtuk nyitva tartani a szertárt, úgy gondolom, hogy ez egy jó cél és jó eredmény. A következő ciklusba lépünk lassan-lassan, sikeres volt akkor ezek szerint az első 2 ciklus. Lehet már bármit tudni a következő ciklus lehetőségeiről? Azokat a fejlesztési forrásokat, amiket a vidékfejlesztés keretein belül fogunk kapni, vagy már folyamatosan kapjuk az Európai Uniótól, mindig a vidékfejlesztési forrásnak az 5%-át az kötelező líderfejlesztésekre fordítani. Most nem látjuk még tisztán azt, hogy a vidékfejlesztési forrásoknak az 5%-a az mennyi lesz, hiszen nagyon sok saját hazai forrás is jön most ehhez az uniós támogatáshoz. Még ugye a minisztériumok most álltak föl, miniszter úrral, miniszterhelyettes úrral folyamatosan tudunk találkozni, és ezeket próbáljuk átvinni, hogy minél több forrás jusson erre a térségre, és nagyon remélem, hogy több forrás fog tudni jönni ebbe a szervezeti egységbe is, mint ami eddig volt.